Sziasztok! A mai videóban csak úgy random videó. Meg arról is lesz szó, hogy milyen videók lesznek az elkövetkezendő években. Hát olyan videók lesznek, hogy Beat Puzzle Challenge, kibírja tovább táncolni, 15 tény rólam, vagy akár 9, 5, inkább 5 tény rólam. És hát meg hogy képeket kérdezfelelek, meg előre mondom, hogy írjatok pár kérdést, akkor előbb meg tudnám csinálni a kérdezfelelek videómat is. És hát az úgy egész jó lesz. Ja, egész jó lesz az úgy szerintem. De szerintem, hát ez rövidke videó. Nem tudom nagyon megígérni, hogy lesz Minecraft, mert hát egy csomó reklámot beszokott dobni a laptop. Hogyha valaki tudja, mit kell ilyenkor csinálni, azt kérem, írja kommentbe le, hogy mit kell csinálni, mert már tele van a hócipőm vele. És akkor meg a tesó meg tudja csinálni, amit ellen, mert ő nagyon jól ért az ő gépéhez. És hát akkor nagyon megköszönném neki. És hát szerintem ennyi lett volna ez a videó. Hogyha tetszett, lájkoljátok, hogyha nem, akkor egy dislike-ot. És iratkozzatok fel. És akkor hát sziasztok!